A szakszervezetek egyszer tanuljanak meg számolni, mondta Lia Olgóczá Vasilescu munkaügyi miniszter annak a vitának kapcsán, amelyet az az intézkedés váltott ki, amelynek értelmében január 1-től a társadalombiztosítási járulékok kifizetése az alkalmazottakat terheli. Vasilescu ezzel Bogdan Hosszúnak, az Alfa kartel vezérének üzent, aki szerint januártól 15%-kal csökkennek a fizetések, mert a kormány nem kötelezheti a munkáltatókat a bruttó bérek olyan szintű növelésére, hogy a nettó juttatás a jelenlegi szinten maradjon. Tény, hogy amennyiben a béralap nem változik, azaz a munkáltató által a bérek után eddig is fizetett járulékot hozzáadja a bruttó bérhez, a munkavállaló nem veszít a nettó fizetéséből. A szakszervezetek azonban attól tartanak, hogy lesznek olyan munkáltatók, akik inkább maguknak spórolják meg ezt az összeget, mint hogy az alkalmazottaknak adják tovább.